éreztem magam. Bár nagyon fura volt ez az autó, és talán versenyben nem voltam olyan bátor, mint az edzéseken vagy az időmérőn, de nagyon élveztem, még a végére egy kis csatába is belekeveredtem. Értetlenül állok a fekete-fehér zászlóm ellen, mert hogy a Bárkó megpördült a sikánba, és én itt kikerültem a bukótérbe, és ezért kaptam egy fekete-fehér zászlót, úgyhogy azért ezt meg fogom kérdezni, hogy szabály szerint, ha veszély van a pályán, azt el lehet kerülni. Ettől függetlenül visszaadtam neki a pozíciót, hogy nehogy emiatt zárjanak ki. Menszálkanyarhoz odaértünk hárman egymás mellett a Vitek, a Laci meg én voltam legkívül, és én úgy gondoltam, hogy majd valamikor visszajövök a bukótérről, végül is elfértünk mind a hárman, és én fordultam el elsőnek. Meg is lepődtem rajta, és akkor végül is így jöttünk, vagy kergetőztünk hárman. Egy tökéletes hétvégét tudhatunk eddig magunk mögött, ugye nyilván még a második nap az hátra van, és még 2 verseny hátra van. Nagyon erősek az ellenfeleink. Kicsit déjà vu volt, olyan volt, mint az első Hungaroringes VTCC-s futam. Akkor én voltam elő, Gabi üldözött végig, most ez megfordult, de jó kis csata volt összességében. In the race I was, managed to get from fourth to the third, big battle with the younger guy, I don't know his name, but that was the reason I lost 2 leaders and had no more slipstream and I needed to follow but couldn't close the gap. Nem szabad kiesni a műszaki hiba miatt, a második az pedig az, hogy menjünk a Bálint után, vagy esetleg előtte. Alma. Hungaroring vagy Szlovákia ring? Hungaroring. Inkább Hungaroring. Szlovákia ring. Hungaroring. Szlovákia ring. Hungaroring. Hungaroring, utálom a Szlovákia ringet. Nutellás kenyér vagy naturcsirke? Nutellás kenyér. Naturcsirke mindenképpen. Naturcsirke. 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 Nutellás kenyér. Nutellás csirke. Szőkék vagy barnák? Barna. Szőkék. Az attól függ. Barnák. Szőkék. Mind a kettő. Szőke. Barna. Fanni vagy Lanti? Aj. Lanti. Fanni. Fanni. Atlanti. Lanti. Fanni. Lanti. Fanni, Lanti. Az ki? A második. Száraz vagy eső? Száraz. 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 Eső. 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 Természetesen száraz. Eső. Félszáraz. Tim vagy 60-i? 60. 60. Team. Mindkettő. Bár. Somogyi. Legyen 60. Ezt most tőlem kérdezed? 60. Csuti Viktor vagy Csuti Laci? Muszáj választani. Attól függ, hogy milyen értelemben. Csuti. 4-esből 5-ösbe vagy 4-esből 2-esbe? Viteknél néha 2-esben, meg nálam is. Inkább 4-es. De ezek milyen hülye kérdések már? 1-esből 1-esbe. 4-esből 5-ösbe. 4-ből 2. Mai napon 4-es helyett volt 2-es. Csak mindegy, úgyse bírja ki az első kört se. It's just the fear of losing you. Don't you know my name? Well, you've been so long, and I've been putting out fire with gasoline. See these eyes so red, red like jungle. Nem tudom igazából, hogy miért pördültem meg, majd vissza kell nézni az összes kamerát, mert előttem, mögöttem, 2 oldalt mindenütt voltak, és nem tudtam hova menni. És talán próbáltam egyértelműen minél följebb jönni, aztán kaptam egy áthajtásos büntetést, azt sem tudom, hogy miért még, úgyhogy izgalmas volt, de nem annyira jó. Úgy előztek meg 3-an, hogy én úgy érzem, hogy a Tim Gabi is nekem jött, és a Bárkó is nekem jött, mind a ketten olyan helyen, ahol lassabb voltam ugyan, de egyrésztől szándékosan, mert be akartam lassítani, hogy a rákövetkező egyenesekre ne tudjanak mellém jönni. Elpattan náluk a cérna mind a kettőknél, én úgy érzem, de szeretném megnézni a belső kamerát, az alapján ítélni bármit. Egyszerűen leírhatatlan ez az érzés. Komolyan egy ilyen fercsatába, egy ilyen mezőnybe diadalmaskodni a végén. Nagyon szépen megköszönöm a támogatóimnak, a családomnak, a szponzoromnak, a szerelőimnek, mindenkinek, aki valamilyen formában részt vett ebbe és segített és eljuttatott idáig. Hát azt hiszem, hogy
talán egy kicsit tudtam feléjük törleszteni. Egy ilyen mezőnybe, ilyen srácok ellen küzdeni, és ilyen mezőnybe diadalmaskodni, én úgy gondolom, hogy ez... Nem találok szavakat egyszerűen. Azt tudtam, hogy a bajnoki cím az valószínűleg már nem lesz meg. Van még ma egy futam, én azt most megnyerem, eldöntöttem, akármi is lesz. Készüljetek fel. Értem én, de azért még nekem is lesz hozzá egy-két szavam. Egyéb kihagyás után igazából ezt a tegnapi 5. és mai 3. helyet előre aláírtam volna. A tempót jónak érzem, még az autónak vannak gyermekbetegségei, amik mai versenyt is jelentősen meghatározták. I've been waiting all night for you to tell me that you need me, tell me that you want me, tell me that you need me, tell me that you want me, tell me that you need me, tell me that you want me, tell me that you need me, tell me that you want me, tell me that you need me. Így akartam befejezni mindenképpen egy győzelemmel a hétvégét. Nehéz év volt, tényleg, talán még 2 héttel az első verseny előtt, de lehet, hogy 3 nappal előtte se tudtam, hogy versenyezni fogok idén. Ahhoz képest, hogy itt ülök az utolsó futamon, úgyhogy megnyertem az utolsó futamot és második lettem a bajnokságban, ez egy kicsit hihetetlen. Yeah, of course, I'm very happy, especially because I was coming from the last place in race 3, so I overtook 17 or 18 cars. That's really good. Only this guy, he was too far away. Otherwise, I could also catch him because I was a little bit faster than him. So after all, I'm very happy and pleased about the weekend. Azon kevés versenyek egyike volt ez, ahol itt volt a családom és a 2 kisfiam. Szerettem volna megmutatni, hogy a nagyöreg és azért itt a fiatalok mellett azért 1-2 srác a fiam lehetne lassan. A nagyöreg is megcsillannia. Nagyon barátságosnak tartom mindazokat, akikkel együtt versenyeztünk. Én nagyon jól éreztem magam köztetek. Jövőre szeretnék teljes szezont futni, és a télen felkészülni rá minden erőnkkel. Rengeteg tapasztalatot sikerült gyűjteni, úgyhogy ennek nagyon örülök. Miss Viviennel a végén sikerült harcolnunk egy nagyon nagy jót a 3. futam legvégén, ez még jobban rányomja egy picit a véget az egészre, természetesen pozitívan. Remélhetőleg a jövőre tudjuk folytatni. Rettenetesen profi szervezésű, jó hangulatú sorozat, igazán kiváló pilótákkal, akikkel már korábban is volt alkalmam, ha nem is csatázni, de egy versenyen indulni. $20 in my pocket. I'm hunting, looking for a come up. This is freaking awesome. Now I'm gonna pop some tags. Only got $20 in my pocket. I'm hunting, looking for a come up. This is freaking awesome. Now I'm gonna pop some tags. Don't dig it deep, about to bag it up. I'm gonna pop some tags. Don't dig it deep, about to bag it up. I'm gonna pop some tags. Don't dig it deep, about to bag it up. I'm gonna pop some tags. No diggity, about to bag it up.